Sokszínűség, kötetlenség, lazaság és izgalmas programok. Ez jellemezte az idei zentai Mosolytenger Gyermekfesztivált. A hőség ellenére nagy tömeget vonzott a rendezvény. Számos program közül válogathattak a gyerekek. Íjasztunk is, meg csocsúztunk, meg játszottunk szkandert, meg olyan, nem tudom a nevét, de olyat is játszottunk, meg játszottunk kosarasat is, meg majd megyünk, játszottunk bikán is, meg trambolinoztunk is, meg majd nem sokára megyünk arra ilyen trambolinos, ott, ami amarra van oda. Ezek sok játékok, és melyik volt a legérdekesebb? Hát nekem a bika tetszett legjobban, meg a kosaras. Dorka, mi minden szépet láttál itt? Milyen foglalkozások vannak? Neked mi tetszett? Hát itt ezek a játékok, meg vannak ezek a kézműveskedések, és... Csináltál valamit az ilyen foglalkozások? Igen, hát itt csináltam már párat, és ezt a koronát csináltam. Mik készültek még a korona mellett? Hát volt ugrálóvár, volt ilyen. Mi tetszett eddig a legjobban? Hát eddig a korona tetszett legjobb. Voltak olyan foglalkozások, amelyeknél a gyerekeknek nem csak a fantáziájukat, hanem az ügyességüket is be kellett vetniük. Pihenést és kikapcsolódást pedig a bábos sarok nyújtott, ahol folyamatosan váltakoztak az érdekes kesztyűs bábos mesék. Szabó Lea a Nyúl és a Káposzta című mesét nézte meg. Volt Süni, meg volt Nyuszi, a Nyuszi megette a káposztákat. A Süninek a káposztáját? Igen. És ez szép dolog? Nem. És utána Süninek volt mit tenni? A morgó mackó összeütközött a Sünivel, és akkor... Igen, és mit hozott a mackó a Süninek? A káposztákat visszavitte. A káposzta mellett kapott még valamit? Hozott sárgarépát, hozott még minden sárgarépát is, visszahozta a káposztáit. Szóval sok-sok gyümölcsöt és zöldséget hozott. Igen. És te szereted a zöldséget és a gyümölcs? Igen. Mi a kedvenced? Epér. És a zöldségből? Sárgarépa. Az Adai Jancsi Bohóc Báb Színháza Egyesület is részt vett a rendezvényen. Két mesével érkeztek, ahol a szereplők a jól megszokott Jancsi Bohóc mellett az erdő állatai voltak. Az interaktív báb előadásokat a gyerekek nagy örömmel fogadták, amit bábkészítés követett. Két báb előadást hoztunk, ősz elejé és tél közeli előadásokat. Az egyik Süniről szól, akinek a káposztás kertjét Nyuszi őrzi. Ez az első, azzal kapcsolatosan készítünk papírbábokat, a másik pedig a rókamacska kakas. Mi a céljuk? Milyen üzenetet szeretnétek közvetíteni ezekkel az előadásokkal? A leleményre, a furfangosságra ne higgyünk bárkinek, a gondolkodásra serkent arra, hogy igenis fontosak az igaz jó barátok, de nem mindenkiben bízhatunk meg, és legyünk mindig figyelmesek, hogy ki az, akiben megbízunk, és reméljük, hogy gyerekek segítségével a jó utat választják a szereplők, mert... Itt a fesztiválon rengeteg játék van, de ahogy látjuk, nagy érdeklődést keltenek a báb előadások. Szerinted mi ennek az oka? Szeretnek a szülők is egy kicsit megpihenni, ez egy jó alkalom arra, meg a gyerekek nagyon szeretik, ismerik már Jancsi Bohócot, a szereplőket, ők azonosulnak velük, és alig várják már az új kalandjaikat. Hogy látod, hogy a báb előadás mennyire fontos a gyerekek fejlődésében és ezek a foglalkozások? Nagyon fontos a beszédjüket, az esztétikai érzéküket, a hangjukat, a kommunikációjukat igen-igen fejleszti, örök érték. Halászni és méhészkedni is lehetett a fesztiválon. Türelem és kitartás kellett a medencéből való különböző karikák kihalászásához.
A méhészeknél pedig a gyerekek a védőfelszereléssel, illetve a kaptárok összerakásával ismerkedhettek meg. Na, mit csináltál itt a méhészeknél? Én úgy összeraktam a kaptárt, de előbb kellett, hogy vigyázzak, nehogy a méhek megszúrjanak. És hogy ne szúrjanak, meg mit kellett felvenned? Egy méhes holmit. Egy védőruhát? És amúgy szereted a mézet? Igen, nagyon. Szoktatok valamit csinálni a mézből? Hát, valamikor, amikor oviba még kellőbb, én mindig szoktam anyától kapni mézet. Aha, akkor te eszel így mézet, és szoktad tenni a teába, vagy mézes kalácsot is csináltok? Hát én nagyon szeretem a mézes kalácsot, és valamikor vasszom is. De jó, és a méheket is szereted? Igen, nagyon, csak a darazaktól félek. De a méhektől nem? A méhektől nem. És hol találkozol a méhekkel? Hát még nem találkoztam. Nem látod a virágokon se a méheket? Hát én egyszer azt hittem, hogy az, és én tudtam, hogy az. Számos civil szervezet, egyesület, valamint klub is részt vett az eseményen. Sátraikban érdekes foglalkozásokkal és programokkal várták a lurkókat. Harmadik alkalommal vagyunk kint, és kaptárt hoztunk itt többek közt, és mézet is kóstolni. Elsősorban a gyerekeknek a szórakoztatására vagyunk itt, és hogy ismerkedjenek magával a mézettel, illetve a méz fogyasztással. Nagyon élvezik. Igaz, hogy nem sokan vagyunk itt, mind egyesületi tagok, de ebben a melegben igyekszünk helytállni. Van itt kisebb-nagyobb védőruha, van fölnőttek számára és gyerekeknek is, és van egy kaptár, amit így összerakott állapotában megmutatunk a gyerekeknek, szétszedjük, és az a feladat, hogy ők aztán ők összerakják, és két garast ér ez a művelet, közben tudnak a szülők mézet kóstolni. Milyen fajta mézeket kóstolhat? Most hoztunk krémesített repcemézet, hoztunk virágmézet, illetve krémmézbe kevert gyömbért. Miért tartják fontosnak, hogy a gyerekek ismerkedjenek a méhekkel és a maguk munkájával? Mindenképpen fontosnak tartjuk, mivel a maga a méhészet egy szép szakma, és egyre fogyóbba vagyunk, tulajdonképpen csak idősebb méhészek vannak, még szinte mi is vannak számítunk, de a gyerekeknek maga a mézfogyasztás lenne, ami elsődleges, ami részünkre ugye tudnánk reklámozni. A sok édesség mellett, illetve helyett tudnánk sok rajta mézet ajánlani, ami sokkal egészségesebb, mint a csokoládé, vagy akármi más. A nagy színpadon többek között bűvész mutatványok varázsolták el a közönséget. Kézműves programok, ügyességi feladatok is voltak, amelyek során a gyerekek garasokat nyerhettek. Az összegyűjtött garasokat pedig nyalánkságokra és egyéb játékokra válthatták be. A programok a szülőket és a nagyszülőket is lenyűgözték, sokan segítettek is a garasok gyűjtésében. Három kisfiam van, és a legkisebb az idén először jött, és szerencsére ő is már gyűjtött garast, bár 3 évvel ezelőtt, amikor még a nagyobb is nagyon kicsi volt, akkor ez még nehézkesen ment, de talán nagyobb a fejlődés, és egyszerűbb az ilyen kisebb gyermekeknek is a garasgyűjtés, úgy gondolom. Milyenek a programok, hogy tetszik? Ugye 3 különböző korosztály van otthon, mindegyik megtalálja itt a helyét? Szerintem igen, most már így, hogy tényleg mind különböző, így mindenkinek tudunk valamit keresni, mindenki talál magának kedvére való programot, olyat, amiben meg is tudja a garast szerezni, illetve ha nem, akkor is azért kapnak segítséget, úgyhogy negatív nekik ebben talán semmi nincsen. Eddig mik voltak a legérdekesebbek a gyerekeknek a játékok közül? Hát még csak pár helyszínt tudtunk meglátogatni, mert ugye hosszú a sor, de talán a horgász részlegnél ott nagy sikert aratott, 3-szor is sorba álltunk, úgyhogy nehezen tudtunk onnan elszabadulni, az nagyon tetszett. Mi a véleményed, mennyire fontosak ezek a gyermekfesztiválok, és van-e elég itt a környéken ebből? Hát sajnos nincs.
és nagyon fontos, főleg, hogy most ilyen nagyon sok helyről így ismerősök is eljöttek, tudnak a gyerekek is találkozni, nem csak mikor ilyen valami családi összejövetel van, hanem itt nagy a tér is, úgyhogy amikor kicsit már unalmasabb, vagy kifáradnak, akkor tudnak együtt is valamit játszani. Szerintem ez nagyon jó. Nagyon szomorúan vennénk, ha többet nem lenne, de mink nagyon élveztük, és mindig jöttünk, mindegy, hogy melyik gyerek hány éves volt, még mondom, ha nagyon pirinkó, akkor is el tudtunk jönni és részt venni. A kisunokámmal jöttünk, aki ugye valójában Szegeden él, de most itt van nálunk, még a nyári szünetnek az utolsó napjait kihasználjuk, és ez most csak csupán véletlen, hogy ez így alakult, hogy pont most van ez a mosolytenger. Tavaly is, meg tavaly előtt is volt már, akkor is nagyon élvezték a gyerekek. Hát most egy kicsit az vesz vissza az élvezetből, hogy nincsenek a barátnőim, mert most éppen még nyaralnak az utolsó napokban. Akkor érdekesebb volt, mikor társasággal voltak a gyerekek. Nagyszülőként miért tartja fontosnak, hogy így az unokáit elhozza ilyen fesztiválokra, vagy mi a véleménye a fesztiválról? Hát az, hogy ugye Zenta nem egy nagyváros, itt nagyon ritkán történik valami, akkor hogyha van valami rendezvény, akkor azon szeretünk részt venni. Hogyan látja, milyenek a foglalkozások? Kreatívek, színesek? Igen, nagyon jó pofák, a Dorka nagyon élvezi ezeket az ügyességi játékokat, de viszont ugye megcsinálta a koronát is, meg hát rajzolni is szoktunk, meg sok mindent kipróbálunk, tetszik neki. Ő szereti különben is az ilyen kreatív dolgokat. A Mosolytenger Gyermekfesztiválon a gyerekek azt is megtudhatták, hogyan nézett ki egy középkori falu. A gyerekek fegyvert is ragadhattak, vívhattak is, de alkalom nyílt a kelevész hajításra is, sőt, kalodába is zárhatták családtagjaikat. Az említett játékok elsősorban az ügyességet fejlesztik, de a szülők és a gyerekek közötti kapcsolat erősítésére is hatnak. Egyszerű kis kelevészhajítások vannak, ahol a gyerekek az ügyességüket próbálják meg, és ahol lehetséges kalodába záratni a gyereket, avagy a szülőt, de hát hogyha a szülőt sikerül rábeszélni, egy kicsikét bűnhődjenek a gyerekért, akkor ők kapnak garast, meg a másik ugye egy híres történelmi személyiségnek az egyik momentumát feldolgoztuk, még ami nekünk is teljesen bele is illik a mi korszakunkba, amit feldolgozunk, 14. századi Károly Róbertnek a híres nagy hadvezére, Toldi Miklósnak ugye a próbáján. Hát Petrendszerudat nem hoztunk sajnálatos módon, de a legnagyobb csatabárnunk elhoztuk, amit 10 másodpercig apukának, avagy anyukának ki kell tartani a fél kézzel, és avval is lehet garast nyerni. Igen, ezek nem annyira a gyerekeknek szól, inkább a szülőknek, de itt egy kicsikét jobban a szülő-gyerek kommunikáció, hogyha sikerül. Mi tetszik a gyerekeknek a legjobban? Látom, hogy itt azért nagy fegyvertár is van. Hát változó. Hála Istennek, hogy a személyiségünk megválogatja, hogy kinek mi az, ami legjobban bejön. Amit tehát az előbb a felsorolásból kifelejtettem, az a középkori játékok, amik tényleg a középkorban is játszottak ilyen társas játékok. Igazából középkorban szerencsejátéknak volt ez nevezve, meg szerencsejátékban használták, de itt most már társas játék, és akkor azokat is lehet próbálgatni. Változó, mert tehát például azért sem nem kell fizetni, sem nem is jár érte garas, viszont ahogy többször láttam, nagyon szívesen leülnek és játszanak akár egymással, vagy a csapattagjainkkal. A vívás az mindig is a legnagyobb figyelmet, illetve legnagyobb örömet kapja a játékok közül. És az íjászoknál is lehetett garasokat gyűjteni. A horgosi íjász csapat tagjai mindenkinek segítettek az íjászat alapjait elsajátítani. Ügyesnek kellett lenni, hiszen a jó célzástól függött a garasok mennyisége is. Az íjászat a picik körében mindig nagyon népszerű. Most is rengetegen vannak, megállás nélkül folyik a lövés. Mindig nagyon szeretik és jó élménnyel térnek haza.
Mennyire nehéz az íjászat? Hogy látjuk, mennyire ügyesek a gyerekek? A legnehezebb mozgásformák közé tartozik, a második legnehezebb mozgásforma az íjászat, de a kisgyerekek ösztönösen nagyon gyorsan elsajátítják az alapokat és élvezik a lövést. Az íjástannál 2, illetve 1 garast lehet gyűjteni a pontos lövésért. Egy bemelegítő kört, egy próbakört, egy tanulókört meglőnek, és utána mehetnek 3 veszőből, 1 garasos vagy 2 garasos cél találnak el, akkor azt nyerik meg. Először a természetes mozgásokat tanítom meg, az íj eltolását és az ideg húzását magunk felé. Ez egy nagyon jó egyensúly mozgás az egész. Ha egyensúlyban meg tudják feszíteni az íjat, akkor már borítékolt a találat. A legkisebbeket babasátor várta, illetve különböző nagyságú lég- és ugrálóvárak. Kézműves programok sokasága színesítette a fesztivált, de a látogatók kézműves termékeket is vásárolhattak. Csocsó, léghoki, különböző kirakós és képességfejlesztő játék között válogathattak a fiatal fesztiválozók, emellett Skanderben is összemérhették erejüket a családtagok, illetve barátok. A vállalkozó szellemű gyerekek a mászófalat is kipróbálhatták, de lovagolhattak is. Különböző gyorsaságú motorok, csopperek és robogók is megtekinthetőek voltak. Egy szóval nagy és színes kavalkád a család apraja nagyja számára. Egy olyan fesztivál, ahol minden megtalálható, de valóban nagyon sokszínű, ingyenes, az egy nagyon fontos kifejezés, mert hogy szinte minden ingyen van. Tehát a játékokat szabadon, bármelyik játékot kihasználhatják, még kapnak ajándékokat is, meg még kapnak ilyen különféle édességeket is lehet tudnak vásárolni. A harmadik pedig egy nagy találkozó jellege is van talán a családok között. Én annak idején nem gondoltam volna, amikor elkezdtük, hogy ebből ilyen nagy tömegrendezvény lesz, mert általában akkor még tizenvalány évvel ezelőtt ilyen sok kicsi gyermekrendezvény volt. Nem tudom, most lehetséges azért, amit hoztunk a nyári ifjúsági játékokból szervezési tapasztalatot, hogy egyből nagyba gondolkodtunk, és akkor hirtelen nagy lett, nem tudom. Valamitől biztos jó, de szerintem a kötetlensége, a szabadsága, a lazasága, a sokszínűsége, biztos, hogy ez fontos. Hiánypótló is egyben, hogy látja a környéken, mennyire vannak ilyen események, amik családcentrikusak és gyerekközpontúak? Én azt mondanám, hogy annak idején nem mondanám, hogy hiánypótló volt, mert mindig is voltak gyermekrendezvényeink, csak sokkal kisebbek. Azóta szerintem, mert hatnak egymással rendezvények, azóta nagyobb gyermekrendezvények is vannak, tehát, és biztos, hogy ez generálja a többit is. Hiánypótlónak nem mondanám, inkább talán azt mondanám, hogy eddig a legnagyobb volt, de hát most mivel az utolsó, ezért majd lehetőség lesz az, hogy mások rendezvények váljonak a legnagyobbá. A rendkívül népszerű rendezvény látványáról és sokszínűségéről ismert, családcentrikus és gyermekközpontú. A szervezők ugyanakkor azt is elmondták, hogy anyagi okok miatt jövőre már nem tudják megszervezni a fesztivált.